akár egy orvos, akár egy pénztáros, akár egy kommunikátor, akár bárki, aki magát kereszténynek vallja, vagy keresztényként szeretné élni, és akkor még nem beszéltünk a keresztény politikusról, tehát aki a közéletben elkötelezetten a kereszténységet képviselni akarja, annak nem az a feladata, hogy ő villogtassa, mekkora keresztje van, hányszor jár templomba, nem tudom mi, hanem hogy éljen úgy, olyan vonzó módon, hogy köré akarjanak gyűlni az emberek, és megkérdezni, te ezt hogy csinálod? Segíts már nekünk, el vagyunk akadva a saját, nem tudom, családtervezési témánkban, vagy munkanélküliség, hajléktalanság, gyermekvédelem és hasonlók. Hát szerintem nekünk tehát ma Magyarországon nagyon visszás keresztény értékek meglétéről beszélni, miközben pontosan, hogy hiányoznak a közéletben és a társadalmi szintjén azok a cölöpök, azok az alapok, hogy rendben legyen. Micsoda? Az oktatás, az egészségügy, a szociális háló, nem tudom, és nem az a kérdés, mert erre lehet jó választani, hogy mennyit költöttünk rá. Na de mire? Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit céges podcastunk legújabb adásában. Én Oszkó Péter vagyok, és ez itt az Oxo Coffee Break. Mai vendégünk Gégény István, aki nem először jár ebben az irodában. Ugye a Szemlélek csapatával egy ideig közösen használtuk ezt az infrastruktúrát, együtt készítettünk felváltva podcastokat, sőt én jártam nálatok is egyébként podcast műsorban beszélgetni gazdaságról, gazdaságpolitikáról. Most ezt megfordítottam, és meghívtalak, hogy beszélgessünk rólatok. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Én nagyon hálás vagyok, és köszönöm szépen, hogy itt lehetek. Igen, annak idején ugye támogatási jelleggel biztosítottunk nektek egy átmeneti infrastruktúrát arra, hogy tudjatok építkezni, tudjátok folytatni a tevékenységeteket, de akkor kezdjük ott, hogy meséld el, hogy mi az, amit csináltok, milyen célkitűzéssel, mi ez a szervezet, és mi a vízió, ami előttetek lebeg. Igen, szerintem majd erre is érdemes, hogyha már így gazdasági témákat érintünk, kitérni, hogy civil szervezetek ma Magyarországon hogyan tudnak-e teljesen önállóan saját lábon állni, vagy ilyen-olyan segítség, együttműködés, az hogyan lendítheti előre a szekerüket. És mi abban a nagyszerű, én úgy mondanám, hogy áldásos helyzetben vagyunk, hogy sokan álltak mellénk az életünknek, vagy a tevékenységünknek egy bizonyos pontján, és nektek is ezt köszönjük szépen. 10 éves múltra tekint vissza maga a Szemléleknek a története. 2014 őszén egyszemélyes blogként indult el gyakorlatilag a blog.hu felületén a gondolataimat kezdtem el megosztani, de mivel, hogy nekem egy elég teljesen teológiai érdeklődésem van, hiszen teológiai végzettségem is van, ezért nagyon hamar oda találtak olyan témák, ami mondjuk a magyar közbeszédben van valamiféle vallási, egyházi vonatkozásuk, viszont nem volt olyan felület, ahol ezek megjelenhetnének. De nem ezért hoztam én létre ezt a blogot, inkább valahogy az élet szülte azt, hogy ma már evidenciaként beszélünk, Ber Miklósról, Fabinyi Tamásról, olyan személyekről, akik akár közéleti témában, vagy a társadalom szélesebb rétegét, nem csupán a templomba járó embereket érintő témákban olyan véleményeket fogalmaznak meg, amire sokan tudnak rezonálni. Én azt merem állítani mérhetően, hogy a Szemléleknek jelentős szerepe volt abban, hogy ezek a személyek ismertebbé váltak, mert az ő saját felületeiken sokkal inkább egy kimért, talán begombolt, egyházi kommunikációhoz jobban illeszkedő kommunikációt folytattak, nyilván az értékeiket addig is hordozták. De nem csak őróluk szól a történet, hanem mindazokról, akik folyamatosan egyre többen csatlakoztak a Szemlélek csapatához. Kicsit úgy szoktam mondani, mint a gomba mese, hogy elindultam egyedül, éreztem valamit, ami számomra fontos, és a saját, akkor még volt egy munkahely, ahol dolgoztam, de aztán egyre inkább kinőtte magát ez a egy személyes blog volt. Személyes blog.
És mivé nőtték ki magát? Most hogy definiálnád, kik vagytok, mik vagytok? Most azt mondanám, hogy egyszerre vagyunk egy civil szervezet, a Szemlélek Alapítvány, aminek van egy célkitűzése a magyar társadalomban a közbeszéd békésebbé formálása, egyáltalán a párbeszédnek az előmozdítása keresztény értékek mentén. Ez maga a szervezet. Nem kis célkitűzés? Igen, de szerintem azért tettünk is olyat, ami mondjuk ehhez hozzápárosítható és észrevehető volt, és ennek egyik látható felülete az maga a Szemlélek magazin, ez egy online magazin, aminek vannak egyébként időszaki print kiadványai is, de maga ez az online magazin, ez klasszikusan az online térben, ahogy szerintem ma egyébként a médiának a jelentősebb része egzisztál, ott vagyunk jelen, és szoros együttműködésben vagyunk nevesebb, mi úgy nevezzük, hogy szekuláris hírportálokkal, de nem is akarunk se hírversenybe, semmibe beleszállni, mi magazinosan publicisztikákat, interjúkat, elemzéseket közlünk, bemutatunk szerintünk jó kezdeményezéseket, sokszor rávilágítunk problémákra, így ismerhetnek meg minket az emberek. Akartam kérdezni, már részben válaszolta, hogy mik az eszközeitek, tehát milyen felületen, milyen tartalommal tudtok tenni azért, hogy egyébként értelmes párbeszéd és értelmes viták formálódjanak az egymást pocskondiázó, inkább személyeskedő konfliktusokkal terhelt közbeszéd helyett. Ez talán evidencia, hogy egy blog vagy egy blogból magazinnál kinőtt egyetlen felület az ehhez édeskevés. Viszont pontosan azért, mert itt ez inkább egy felismerés, nem egy döntés, tehát nem valahol leültünk, kitaláltuk, megvalósítottuk, hanem ráébredtünk arra, hogy más létező, sokkal nagyobb látogatottságú online felületek egyszerre igenlik azt, hogy legyen egy ilyen tematikus felület is, tehát hogy a Szemlélekkel jó kapcsolatot kívántok ápolni, de már az Indexnél elindult, és azóta, mióta ugye történt néhány évvel ezelőtt az Indexből kiváltak előbb, aztán utóbb 444-es telexes munkatársak, folytatódott, most éppen a Telexsel van egy olyan közvetlen együttműködésünk, hogy időnként a saját témáinkat elhozzuk. Volt például pápalátogatás Magyarországon, de karácsony környékén talán már 3 főpásztori ilyen karácsonyi publicisztika is megjelent a Telexsel, ami nekik jó, mert annyira nincs hozzáértő szakértő szerzőjük, akik ezt tudnák vinni, ezt a projektet. Nekünk meg jó, mert egy sokkal nagyobb látható felületen jelenünk meg, semmiféle kompromisszum nincs, tehát nem szólnak bele, hogy mit írunk, hogyan írunk, egyszerűen ez egy win-win szituáció, és ez már önmagában észrevehetőbbé tett minket. Személy szerint én, ahogy most itt ülünk, az elmúlt időszakban is azt tapasztaltam meg, hogy folyamatosan csörög a telefonom, és akkor említsünk még ilyeneket, hogy Partizán, hogy Klubrádió, hogy Válasz Online, hogy Népszava, ahova úgy hívnak meg, mint hogy a magyar közbeszédben egyre erőteljesebben jelent meg az elmúlt években az, hogy kereszténység, hogy keresztény értékrend, hogy Ferenc pápa, hogy Vatikán, hogy nem tudom micsoda, és ebben mi következetesen kezdettől egy politikától független, tehát pártsemleges, viszont közéletileg és kereszténységileg is elkötelezett értékrendet képviselünk, és ez egyben egy szakma is, tehát az, hogy nekem teológiai végzettségem van, az most éppen fölértékelődik, összekombinálva azzal, hogy talán tudunk úgy a munkatársainkkal beszélni, hogy ez nem csupán a templomjárók számára értelmezhető. Tehát egy olyan pozíciónk lett, ami túlmutat azon, hogy mi egy magazint készítünk. Igen, ez egy nagyon jó kombó, hogy lényegében saját felületet építetek, de közben más látogatott felületeken is tudtok megszólási lehetőséget kapni. Ez nyilván egy kifejezetten szerencsés és dinamikus építkezést eredményezett. Még, bocsánat, mert eszközöket kérdeztek, egy valamit hozzátennék, ami talán mára már lejáratódott ez a kifejezés, hogy petíció. De mi többször indítottunk olyan kezdeményezést, aláírásgyűjtést, gyakorlatilag társadalmi figyelemfelhívást, amire csak hogy a mérhetőséget ilyen KPI-ként mondjam, hogy az egyikre például még Áder János köztársasági elnök is reagál, de benne voltunk a televíziókban, különböző RTL Klub és hasonló. Most már úgyis elkezdtem mondani médiumokat, hogy milyen soroljam tovább. Ez az emberséges közbeszéd, amiről egyébként maga Áder János is azt hiszem újraválasztása beszédében 2017 talán környékén, de nem tudom pontosan sajnos az dátumot meghatározni. Lesz az 2017 talán, akkor is beszélt róla, és ott például Kepes Andrással, Gundel Takács Gáborral, Weisz Arandával, Hajós Andrással, Ber Miklóssal össze tudtunk állni. Tehát látszik, hogy van egy olyan, most, hogy elkezdtem sorolni neveket, akkor azért nem sorolom tovább, biztos kihagynék valakit, de hogy magyar
értelmiség és mondjuk a magyar média személyiségnek egy jelentős része, az valamilyen szinten még a nevét is adva kapcsolódott ahhoz a mondjuk így sztorihoz. Tehát ez már nem egy magazin, ez már nem cikkekről szól, hanem inkább egy küldetés, én szívesen hívom missziónak, ami nem a keresztény egyházak sajátja, nem a papok dolga, lehet, hogy az ő dolguk is lenne, ez meghagynám, hogy mindenki foglalkozzon a saját dolgával, de az igazi ne lopj, ne hazudj, ne trágárkodj a nyilvánosság előtt és hasonlók, ezek szerintem minden jó érzésű emberben ott mozognak, valahogyan meghatározza magát ezekhez képest, és a szemlélek igazából ezt kínálja egy ilyen biztos pontot, szokták ezt mondani, mint a világítótorony, hogy mi nem akarjuk megmondani, hogy te mit gondoljál, csak felmutatjuk, hogy van egy ilyen értékrend, és sokan bántást kaptunk már azért, hogy bizonyos politikusnak miért adtunk felületet, bizonyos személy miért szólalhatott meg nálunk, és mi azt mondjuk, hogy mi nem azokkal beszélgetünk, mi nem azokról írunk bármit. Mert ezt szokta meg a magyar közbeszéd, hogy mindenki a saját vélemény buborékjából csak a vele azonos véleményt képviselőket hívja meg, és akkor azzal próbál valamilyen módon egy tábort kiépíteni. Hát és annak a sémában mi nem élünk be. Hát abszolút nem. Volt egy ilyen kifejezésed, hogy politikamentesen vagytok keresztények. Most ilyen álnaívan felteszem ezt a kérdést, hogy de hát nem evidencia ez a dolog, hogy a kereszténységnek politikamentesnek kéne lennie egyébként? Hát az elmélet meg a gyakorlat. Elméletileg de, hogyne. Most én nyilván katolikusként a katolikus egyház társadalmi tanítását tudom képviselni, tehát azt nem tudom, ugye látjuk például, hogy református lelkészként is lehetett valaki miniszter, felfüggesztés, és én ezt a papságnál nem tudnám, a katolikus vonalnál elképzelni azt, hogy valaki katolikus papként mondjuk egy kormánypozíciót betöltsön, de egyszerre egyértelműnek kéne lenni annak, hogy nem pártoskodunk, mi keresztények, hanem valahol nem is mellette vagy külön, hanem egy kicsit más szinten van az egész. A pártok, azok, én úgy fogalmazom, hogy azok érdekeket érvényesítenek. Van egy pártérdek, és a pártérdek az, hogy ez, akkor megyek abba az irányba. Mi viszont keresztényként alapvetően értékeket próbálunk képviselni, megvalósítani. És ez a kettő találkozhat, hallunk ilyeneket, hogy keresztény demokrácia, meg mondjuk az Európai Uniót is elvileg, és azért érdemes megragadni, mert az Európai Uniót nem arra alapították, hogy Európa legyen keresztény, mindenki térjen meg, nem. Arra alapították, arra a gondolatra, ami egy keresztény gondolat, hogy lehetőleg keressük meg azokat a pontokat, ahol annál szorosabban tudunk együttműködni, mint itt a te országhatárod, itt az én országhatárom, hanem együtt többet érünk, annak ellenére, hogy más nyelvet beszélünk, nem értünk mindennel egyet, ez egy nagyon keresztényi gondolat, erre alakult az Európai Unió. Horribile dictu, ma a magyar állami vezetés gyakorlatilag az egyetlen, ami szembe megy az alapítói étosszal, amikor egyedüliként nem szavaz meg mondjuk szankciókat, egyedüliként nem ítéli el mondjuk Navalnynak a most már elhunyt politikai aktivistának a fogvatartási körülményeit, mindig kilóg a sorból, 26 kontra 1. Ez a nem kompromisszumkeresés, hanem egy nyakas ellenkezés, ez például tipikusan egy nem keresztényi hozzáállás a dolgokhoz. Más lenne a helyzet, ha ez a 26 másik, ez megáltalkodott, gonosz gazemberek gyülekezete lenne, de akkor meg kilépünk a klubból. Na, de ez csak egy picit belementem egy példa. Most szándékosan kérdeztem ezt a témát, mert tudom fordítva is kérdezni, hogy a ti jelenlegi folyamatos bővülésetek, növekedésetek, meg az, hogy láthatóan a közéletben érdeklődés van irántatok, az nem annak a következménye, hogy valójában egy űrt töltötök be, mert hogy egyébként annyira átpolitizálódik minden vallási kérdés, meg annyira összefonódnak működések, hogy egyébként aki a kereszténységre magára kíváncsi, az már ilyen típusú forrásokat is keres. Hát erre azért nem tudok pontos választ adni, mert nekünk nincs egy ilyen nagyon lefedett olvasói bázis csoportunk, hogy kik olvasnak bennünket. Néha készítünk akár egyházi témában is felméréseket, és ott egy jól tükröződik, hogy azért markánsan katolikus, értelmiségi, tehát hogy mondjuk egy diplomás réteg az, ami a főbázis, de hát pont az együttműködések kapcsán azt se tudjuk, hogy hova jutunk el, és néha a külföldről is bevallom. Kérdezem a személyes motivációt, tehát inkább egyébként magukat keresztényeknek a valló emberek
emberekhez akarnad eljuttatni az üzenetedet, hogy értsék, hogy szerinted mi a kereszténység, vagy egy szélesebb bázist próbálsz elérni, úgy gondolod, hogy te az ateistákhoz, a szekuláris humanistákhoz mindenki máshoz beszélsz, mert te alapvetően értékeket akarsz képviselni? Jó a kérdés feltevés, mert az én szándékom szerint az utóbbi, tehát hogy én nem szeretném meggyőzni arról a keresztény embereket, hogy éljenek keresztény módra, mert azt feltételezem, hogy nekik ez azt akarnak, igen. Igen, ezt feltételezem, és az én eredeti motivációm az volt, hogy nekem van egy üzenetem, van egy küldetésem, nem csak nekem, hanem sokunknak, és mi lenne, ha ezt az eddigi ájtatos, szentelt vízzel leöntött egyik oldalon, másik pedig egy ilyen ítélkező, a másként gondolkodókat megbélyegző, kirekesztő stílus helyett egy meghívó kommunikációval ajánlanánk föl a társadalom legszélesebb rétegeinek. Hát nyilván ezért működünk együtt szekuláris, tehát nem egyházi orgánumokkal, mert az a cél, hogy az alapüzenetet a lehető legszélesebben terítsük. És látszik, hogy rezonálnak is rá nagyon sokan. Hány olyan beszélgetésem volt, hány olyan emberrel beszélgettem, aki elmondta, hogy hát a maga módján ő nem áll távol ettől az egész örök élet, meg Isten, de amit az egyházak csinálnak. No, tehát ez volt az én alap, mondjuk pozícióm vagy motivációm, de az elmúlt 2-3 évben arra jöttem rá, hogy több szempontból nagyon is rendben van a társadalom szerintem többsége a morális kérdésekkel. Tehát ami le van írva mondjuk a 10 parancsba, vagy a Bibliába, azt nem nagyon kérdőjelezik meg az emberek. Egy más dolog, hogy ki hol húzza meg a határt, és akkor ki mondjuk liberálisabban válogat, mondjuk ugye maga módján, vagy a lelkiismeretében még mi fér bele, mi nem fér bele, de közben egyre világosabbá kezd válni, hogy pontosan a templomba járó, az úgynevezett elkötelezett keresztények azok, akiknek a körében igenis felütötte a fejét csomó olyan defektus, amihez egy keresztény kommunikátornak küldetése van, hogy rámutasson, hogy emberek, ez nagyon nem jó. Tehát most csak nézzük meg, amikor itt beszélgetünk, egy nagyon súlyos erkölcsi válságban van a magyar társadalom. Lehet ezt ráfogni egy kegyelmi botrányra, de itt akkora mindennel összemosódik, már nem tudjuk, hol van ennek, meg annak a határa. Egy picit sajnáltam is magát a református egyháznak a tagjait, mert túlzottan rájuk húzódott, nem véletlenül, nyilván ennek oka van, ez az egész történet. És azt látom, hogy azoknak, akiknek mondjuk pásztori módon állapotbeli kötelességük lenne, irányt mutatni, felszólalni, vonalat húzni, azok hallgatnak. Mit tesztek egy ilyen szituációban, ha felhozta ezt a kegyelmi ügyet? Ugye egy rettentő bonyolult helyzet, ahol mindenki részben saját pozícióit védi, részben felháborodik és megtisztulást vár. Szinte kiszámíthatatlan módon érkeznek új információk erről-arról, és egy ilyen helyzetben szerintem általában még a alaposabban tájékozott emberek is nehezen tudnak rendet tenni a fejükben. Látszik, hogy a széles tömegek meg inkább érzelmi alapon, de egyébként most pont látványosan helyes irányban érzelmi alapon a gyerekvédelem fontosságának hangsúlyozásával lépnek fel. Mit tudtok te ilyen helyzetben ti tenni szemléletként? Mi az a fontos üzenet, amit ilyenkor el akartok juttatni, és azt hogyan juttatjátok el? Mit tudunk tenni, az ott kezdődik, hogy elkezdünk egymással beszélgetni, hogy na, vajon mi a teendőnk? Tehát nincs erre megírva egy recept, hanem hála Istennek... Erre a helyzetre senkinek nem volt megírva de recept. De hála Istennek közösségként is próbálunk működni, és közösségként igyekszünk magunkra tekinteni, és van nekem egy gondolatom, van a másik személynek egy gondolata, és elkezdünk beszélgetni, na, most mi lehet a mi, mint szemléletküldetésünk, hiszen, ahogy mondtad, gyakorlatilag naponta 2-3-szor fordult a történet, új név került elő. És az én személyes, ilyen receptem, vagy a szimatom az, hogy miközben befogadom azt a sok információt, ami tévé, sajtó, írott sajtón keresztül, rádiókon keresztül árad, keresem azt, ami mondjuk elsikkad, ami hozzáadott érték lehet. Tehát a sokadik ugyanolyan cikket, hogy na, ugye neki van igaz, mi az a hozzáadott érték, ami hiányzik. Megint csak, amit mondta, egy rés. És szerintem ebben a történetben egyértelműen vannak erkölcsi, morális, akár teológiai dolgok is. És azon túl, hogy egy-két cikk született, ami saját tollunkból született a szemléleken keresztül, most is megtörtént az, ami már oly sokszor, hogy például engem is megtaláltak orgánumok. És amikor... Hát különösen, hogy egyházi működés, egyházi tisztviselők is érintettek tehát ez teljesen érthető. Viszont nem fogadtam el az összes megkeresést. Azt kerestem, hogy továbbra is
ez nekünk feladatunk-e megszólalni. És az első körben engem gyakorlatilag a pápa látogatáshoz való hivatkozás alapján kérdezték, hogy az mennyire oké ebben a helyzetben, és én erről nyilatkoztam, és akkor került elő a Balogh Zoltánnak a neve. Valahogy úgy mellékvágányos. Mivel nem vagyok református, én ebben nem is akartam annyira belefolyni, és amikor már egyre inkább jött ez a Balogh, református püspök, stb., akkor én próbáltam motiválni az általam elérhető, általam ismert református lelkészeket, egyházi vezetőket, hogy hát tiétek a pálya. Amikor megkeresett, most nem mondok orgánumot valaki, akkor azt mondtam, hogy hát itt van ez a 3 név, próbálkozzatok velük. És amikor azt éreztem, hogy mindenki nemet mond, mindenki elutasítja, de mégis volna üzenet, akkor egy ilyen felvállaltam azt, hogy ha senki, akkor majd én fogok beszélni, de akkor azt mondom, hogy én most itt kívülállóként egy teológiai véleményt képviselek, de közben közvetítem azokat az üzeneteket is, amit nem akarnak, nem tudnak, nem mernek elmondani maguk a reformátusok. Tehát ez például egy nagyon speciális helyzet volt, de itt is az volt az alapelv, mi a mi feladatunk, mi nem a mi feladatunk, a habosítás, a sztori turbulencia és egyáltalán a pártpolitikai állásfoglalás, ez nekünk nem feladatunk. Viszont vannak olyan üzenetek, amiket igenis nagyon fontos valakinek képviselnie, és a szemlének mindig úgy tekintett magára, hogy mi nem szólalunk meg, ha nem kell megszólalnunk. Tehát ha elmondja helyettünk, mi akkor mondjuk el, ha más helyet kell elmondanunk, de ha van egy jó, mondjuk egyházi vezetői megszólalás, most mondok egy példát, Fabinyi Tamásnak volt egy olyan beszéde a Kossuth Rádióban, ami szerintem nagyon illő és nagyon odavaló volt, akkor rögtön írtam neki egy SMS-t, hogy mi ezt nem csak szemlézni szeretnénk, hozzájárulsz-e, kedves püspökkatya, hogy akkor az egészet mi azért, hogy ne ragadjuk ki a kontextusból, jött vissza az SMS, és akkor felmutattuk azt, hogy lám van ilyen vélemény. Tehát mi nem akarunk mindenféleképpen megmondani, beleszólni, de azt gondolom, hogy a mai magyar valóságban a keresztény megszólalók részéről óriási óriási hiátus van, ebben, hogy is mondjam, naponta volna akár lehetőség. Persze, de hát ráadásul ez a kérdés, ez teljesen visszafeltve az alapja, hogy ez egy morális kérdés volt, amiben teljesen természetes, hogy egyébként is megszólaltok. És hát izgalmas kérdés, hogy a sok megszólalásnak, meg tömegtüntetésnek, meg minden másnak mi lesz egyébként a valós következménye. Mert nyilván néhányan lemondtak pozíciókra, majd újra választanak embereket, de ez önmagában nem változtat meg alapvető kérdéseket. Fő kérdés, hogy mi lesz a gyerekvédelem területén, és én remélem, hogy nem annyi lesz összességében az egész felfordulásnak a következménye, végén a kúria döntései innentől nem lesznek közzétéve és nem lesznek olvashatóak. De ez egy nagyon komplex eset, ebben szerintem sokkal nehezebb mérni konkrétan egy ember mit ér el. Vannak-e más történeteitek, vannak-e más olyan sztoriaitok, ahol úgy érzitek, hogy fellépetek valamiért, tettetek valamiért, és láthatóan ennek a hatása is utána kibontakozik, vagy látszik, hogy mi történik a ti megszólásaitok eredményeként? Igen, tudok ilyen történeteket mondani, ami szerintem akár a Coffee Breaknek a nézői is vissza tudnak idézni, de összességében mi arra vállalkozunk, hogy vízhordók vagyunk, és ha ez valamikor turbulenciát generál, és bízunk benne, hogy pozitív turbulenciát, akkor azt szívesen fölvállaljuk, hogy mi is tettünk érte. Ilyen volt például a Lombik vita. A Lombik vita ugye az azzal kezdődött, hogy a Veres András püspöke egy augusztus 20-ai beszédében, prédikációjában a Szent István bazilika előtt konkrét utalást tett a mesterséges megtermékenyítés és a katolikus egyház tanítása kapcsán. Egy nem túl kedves utalást tett, de ezzel határozottan jelezte, hogy a katolikus egyház ezt bűnnek tartja. És ezt mi hangosítottuk föl, valahogy nem figyeltek oda az emberek, elsikadt, és elindult egy társadalmi párbeszéd. És ebben a társadalmi párbeszédben volt nagyon sok indulat, azt gondolom, hogy érthető érzelmi hangoltság, hiszen a magyar társadalom egy jelentős része akár közvetlenül is érintett, hiszen Lombikból született gyereke, vagy 3-szor megpróbálták, és nem sikerült. Tehát, hogy személyes megküzdések, akár tragédiák is kapcsolódnak ez a sztorihoz, ez a történethez. Ez nem olyan, hogy most mit ír a Biblia, vagy mit ír a nem tudom milyen törvénykönyv, hanem hogy mondjuk van a katolikus egyháznak erre egy konkrét tanítása, de amellett meg van a valóság, és vannak húsvér emberek, és vannak létező gyermekek, vannak elvetélt állapotok, helyzetek. És ebben sajnos a katolikus egyház azon túl, hogy részt vett ebben a párbeszédben,
nem túl sok érzékenységről és empátiáról tett tanúbizonyságot, és mi ott úgy képviseltük meggyőződésem szerint a katolikus egyház tanítását, hogy közben teret hagytunk annak, hogy van egy ilyen tanítás, erről lehet beszélgetni, de tiszteletben kell tartani az embereknek a magánvéleményüket, a döntéseiket, és a kettőnek kéne valahogy, ahogy már említettem, békés társadalmi párbeszéd, egy fölhevült, szikrázó, kicsit beüzengető helyzetből próbáltuk kiegyenesíteni, hogy egyrészt van ez a napró technológia, meg akinek már megszületett gyermeke, az nem egy bűnös gyermek, és hasonló dolgok. Tehát volt egy kis edukáció az egészben. Ez szerintem, hogy lombik vita, ez azért sokaknak elérte az inger küszöbét. Szerintem ennél is jobban emlékeznek az emberek arra, sokan, hogy itt járt Ferenc pápa, és a második, a 3 napos látogatására gondolok, amihez kapcsolódva jött egy ötlet, többünk elkezdtünk beszélgetni, mi lenne, ha egy ilyen kampányt indítanánk, hogy jön a pápa, mert eddig, ha visszagondolunk, ugye ő április 28-30-ig volt Magyarországon, megelőző hónapokban, sőt, hát már évek óta ez a jön a pápa, nem jön, fog jönni. Meg ezt is hajlamos a politika is. Ezt akartam mondani, hogy magának. Erre nagyon sokan rárepültek, hogy miért jön, azért mert, és akkor mert mi egy keresztény, az a politika is, sajnos az egyházi vezetés sem érzékeltem én legalábbis úgy, hogy a pozitív üzeneteket emelte volna ki, vagy meglovagolta volna ennek a nagy pozitív lehetőségeit, és már egy idő után arról szólt az egész, hogy ez nekünk mennyibe kerül, meg mennyi út lesz lezárva, és hasonlók. És mi elindítottunk ezt a hashtag Pontifex kampányt, aminek néhány óriás plakát, Citylight plakátok lettek az eredményei. Ahogy elindítottuk, másnapra 17 nagy elérésű médium hozta le azt, hogy elindult egy ilyen kampány. A Reuters fotósa megkérdezte, hogy hol fotózhatja le. Bekerült a L'Osservatore Romano-nak a címlapjára az egyik ilyen fotó. És tényleg mit kerestem, én sosem voltam még az RTL Klub reggeliben, meg hasonló. És ott a kicsit ilyen celebes műsorban is érdekes téma lett ez az egész, ami a kampányunknak köszönhető. Tehát meg nem magazin, tehát nem egyszerűen cikket írtunk róla, ez még csak nem is petíció volt, hanem hogy láthatóvá tettünk, annyi volt az egész, hogy Isten hozott Ferenc pápa, meg 5 tőle származó üzenetet 5 különböző témában kiraktunk az utcára. És ott is látszott, hogy az emberek akarnak kapcsolódni hozzá, hát miért emelte volna ki ezt a bulvár médiától a tömeg elérésű értelmiségi felületekig rendesen. Rengeteg felület, nagyon érdekes, hogy 0 darab egyházi média írta meg ezt a történetet. Tehát ez meg megint egy kicsit már talán messzire is vezetne a mostani beszélgetésünkből, de látszik, hogy azok az eszközök, amivel evidenciaként egy állami cég, vagy egy privát vállalkozás, egy marketinges csapat él, azzal nagyon sokszor nem él mondjuk az egyház, és mi meg bátran hozzányúlunk, és nyilván nagyon picik vagyunk, tehát még költségvetésben is bolhányi az egész, egy kis civil szervezet, tucatnyi emberről beszélünk, inkább az, hogy bennünk van egy szándék, bennünk van egy kreativitás, azt gondolom, mert ennek az eredménye az, amit látunk, és azt is szokták ránk mondani egyébként, hogy ti milyen bátrak vagytok. És ott mindig érdeklődve nézzük, mert... Igen, de az élet legalapvetőbb aspektusaival foglalkoztuk, tehát nyilván én egy picit jobban ismerlek titeket, mert hogy pláne amíg itt egy infrastruktúrát használtunk, azért folyamatosan nyomon követtük a megszólásaitokat, de hogy az egy tévedés, hogy azért, mert teológiai irányból lényegében eredetileg a vallási kérdésekben fordós morális kérdéseket feszegettek, ez valamilyen félreeső ilyen réteg téma lenne. Hát alapvetően születés, lombik, megtermékenyítés, gyermekek kezelése. Tehát ezek olyan dolgok, amik a legalapvetőbben érdekelnek minden embert, és hogyha ez nem egy szervezeti politikához alkalmazkodó módon van tálalva, akkor nyilván ez tömegérdeklődést generál. Én ezt teljesen természetes folyamatnak gondolom. Azt tartom furcsának, hogy bizonyos beállt szervezeti működésekben ezen bárki meglepődik. De hát hogy lehet, hogy ezt ilyen módon is lehet tálalni? Hát valószínűleg ilyen módon kell tálalni ezeket a kérdéseket. Én is azt gondolnám, és pont Ferenc pápa, akár az elődjéhez képest mutat ebben jó példát, hogy ő nagyon jól tudja a migráció témáját, a különböző, a szexualitás és a katolikus egyház tanításának az ütköző zónáiban ő nem elbújik, hanem inkább
talán olyan kezdeményező módon is előre megy, hogy alig győzi a világ egyház követni, és inkább kígyót, békát kiabálnak rá. De azt hagyd mondjam el, hogy én ebbe a burokban nőttem föl, amiről te beszélsz, hogy ott a templomon kívül vannak a tévejgők, a rosszak, a bűnösök, és mi bent a templomban, mi vagyunk a jók, és meg kell őket térítenünk, és szerintem csomó ember ebben a világban van most is benne, és talán erre egy kicsit a politika rá is játszik, hogy amikor azt mondja, hogy keresztény Európa, de bűnös nyugat, és ott már minden devalválódik, meg a liberalizmus, meg nem tudom micsoda, akkor ezzel ezt az ilyen, sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy egy félelemre alapuló, és nem pedig egy igazi, én úgy mondom, krisztusi szabadság, hogy de mit csinált Jézus? Olvassuk a Bibliában, és azt talán azok is tudják, akik nem napi szinten forgatják, mert szerintem ez egy ilyen általános műveltségnek része, hogy a Jézus életének a nagy részét az utcán, a tereken, az átlag ember között töltötte. Nagyon keveset tudunk róla, hogy ő mennyi időt töltött a templomban, és ott mit csinált. Amit ott csinált, annak a nagy része egyébként nem is pozitív történet. Tehát ott azért ő nagyon megmondta, meg kikelt az egyházi vezetők ellen, és én is azt gondolom, hogy a mai magyar keresztényeknek, a keresztény az Krisztus féle, vagy Krisztus követő, ez lenne a dolguk, hogy akár egy orvos, akár egy pénztáros, akár egy kommunikátor, akár bárki, aki magát kereszténynek vallja, vagy keresztényként szeretné élni, és akkor még nem beszéltünk a keresztény politikusról, tehát aki a közéletben elkötelezetten a kereszténységet képviselni akarja, annak nem az a feladata, hogy ő villogtassa, mekkora keresztje van, hányszor jár templomba, nem tudom mi, hanem hogy éljen úgy, olyan vonzó módon, hogy köré akarjanak gyűlni az emberek, és megkérdezni, te ezt hogy csinálod? Segíts már nekünk, el vagyunk akadva a saját, nem tudom, családtervezési témánkban, vagy munkanélküliség, hajléktalanság, gyermekvédelem és hasonlók. Hát szerintem nekünk tehát ma Magyarországon nagyon visszás keresztény értékek meglétéről beszélni, miközben pontosan, hogy hiányoznak a közéletben, és a társadalmi szintjén azok a cölöpök, azok az alapok, hogy rendben legyen. Micsoda? Az oktatás, az egészségügy, a szociális háló, nem tudom, és nem az a kérdés, mert erre lehet jó választani, hogy mennyit költöttünk rá. De mire? Tehát amikor vödörrel lopják el milliárdosan az út a munkába programnak a pénzeit, én azt látom, hogy ma Magyarországon egy frusztrált, feszült, saját nemzettársait is akár gyalázó társadalomban élünk, amiben rengeteg jó szándékú ember van, aki építeni szeretné ezt az országot. És rengeteg ember van, aki ezt pont nem szeretné, és már elege van belőle. Igen, meg azt látom, hogy én azt várnám el a mindenkori országvezetéstől, aki minket képvisel elvileg, hogy ne hergelje már a társadalmat. Pontosan azt kéne szerintem csinálni egy kormányzatnak, ami a mi küldetésünk is, bármilyen témáról, legyen az mennyire fájó, bármennyire megosztó, lehet az háború is, bármi, ami adódik, abban a békés, megértésre irányuló párbeszédet próbálja a kommunikációban képviselni. Ehhez képest azt látjuk, hogy egy hergelő, uszító, mindig egy ellenségépet felvázoló, és az ellen harcot hirdető kommunikáció zajlik, na a legtávolabb van ez a kereszténységtől. Igen, az érdekes, hogyha most egy kicsit vallástörténeti aspektusba gondolnám át, amiket mondasz, akkor mintha olyan pillanatokban érezném magam, amikor az egyház működését annyi kritika éri, hogy szinte új szervezetek, új egyházak nőnek fel. Látsz most ilyen reformpillanatot egyébként a keresztény egyházak működésében? Az látszik, hogy Ferenc pápa egyébként ezt ambicionálja. Tehát ő szeretne változásokat elérni, szeretne új kezdeményezéseket is hozni. De ilyenkor mindig izgalmas kérdés, hogy az egyház maga képes erre, vagy ez a külső iniciatívákból nőnek fel. Való igaz, hogyha úgymond az egyház történelmet megnézzük, akkor például a szerzetes rendeknek a létrejötte, az egyfajta válasz volt az aktuális, akkori egyháznak a anyagi dőzsölésére, a meghasonlottságára, és nem azt mondta mondjuk egy Szent Ferenc, hogy na, fityisz nektek, én alapítok egy másik klubot, hanem úgy maradt bent az egyházban, hogy közben mégis egy alternatívát mutatott föl, de akár a reformációt is említhetnénk, hogy nem az volt Luthernek mondjuk a szándék, hogy na, én kiszakadok, sziasztok, becsapom az ajtót, hanem nyilván egy konfliktus, de ő is akkor éppen az anyagias, tehát hogy a bűnbocsánatért cserébe pénzt kért az egyház, és akkor ez volt egy alapkonfliktus, de ott is volt sok minden. Ma
egészen biztosan, teljesen tényszerűen lehet azt mondani, hogy Ferenc pápa meghirdetett egy reform folyamatot. Ezt mi szakkifejezéssel szinodalitásnak nevezzük. A szinodalitás az pontosan ahhoz húz, amiről már itt jó pár szót váltottunk, hogy ez a felülről megmondom, mert én vagyok a pápa, én vagyok a püspök, én vagyok a bíboros, én vagyok a pap, és akkor te meg engedelmeskedjél. Ez nem működik, ez a klerikalizmus. Tehát, hogy minthogyha azzal, hogy én egy egyházi posztot viselek, azzal én jobb ember lennék nálad, jobban tudnék dolgokat, te neked meg az a dolgod az egyházon belül, hogy engedelmeskedj. Na és akkor ehelyett mondja ő, a szinodalitás, az gyakorlatilag ennek a nagyon hegyes, ilyen piramisszerű, egyébként a hierarchiát nem megtagadva, de ez egy ilyen, a klerikalizmus az, aki feljebb van, az szentebb gondolkodás, ehelyett egy ellaposítása a katolikus egyház. Gondoljunk el egy 1 milliárdos szervezetet, mennyire nehéz ellaposítani a működését is illetően, tehát az egyházkormányzatra vonatkozó dolog is, ez nem csak egyfajta ilyen ideológia, de gyakorlatilag most már volt tavaly októberben, és idén októberben lesz második és elvileg záró köre ennek a szinodalitásról szóló szinódusnak, ahova sokakat megbotránkoztató módon eddig csak püspökök vehettek rajta részt, de most meghívtak nem csak laikusokat, tehát civileket, mint például én, hanem nőket is. 20 éves fiatal hölgy, több gyermekes családanya, ott ült a püspökök, bíborosok között egy körasztalnál, és arról beszélgettek, hogy mi fáj, hol változtassunk. Én azt gondolom, hogy ez nem fog óriási változásokat generálni maga ez a szinódus, tehát ez az összegyülekezés, de Ferenc pápának szerintem van is abban bölcsessége, hogy látja, hogy talán ő már elég idős ahhoz, hogy ne fordítson túl nagyot. Inkább ő egy folyamatot akar belendíteni, és hogyha ez a szinodalitás, mint egy működési logika az egyházon belül föl tudja váltani a Magyarországon is nagyon érzékelhető, nagyon elterjedt klerikalizmust, tehát ahol egy kicsit várják is a hívek, hogy hát én nem szólok semmit, hát majd a püspök körlevélben meghirdeti. Hát na, a szemlélek az pontosan egy szinodális modellt működtet már egy jó ideje ilyen szempontból, tehát mi nem kérünk engedélyt egy püspöktől, hogy megjelenhessen egy gondolatunk, vagy nem azt mondjuk, hogy mi nem tudunk semmit, de majd meginterjúvoljuk a püspökatyát, és majd ő megmondja, mi legyen. Nem, mi azt mondjuk, hogy nekünk keresztényi küldetésünk és keresztényi gondolataink vannak, azokat képviseljük, és ezért sokan emiatt talán nem is szeretnek minket azok miatt, akik a klerikalizmust erőltetik, vagy valamiért még legitimnek tartják. De Ferenc pápa ebben nagyon elkötelezett, és ez látszik, hogy konfliktusokat generál, de ezek a konfliktusok, ha a szeretet légkörében játszódnak le az egyházon belül, akkor még nagy meglepetések érhetnek bennünket. Gondolok itt, mit tudom én arra, hogy házasodhatnak ebbe a papok, mert ugye most a cölibátus az nem egy választható, hanem egy kötelezően előírtak katolikus vagy latin ritusú papoknak. És már azért jó ideje vitatárgya. Jó ideje vitatárgya, és nem azt mondja Ferenc pápa, hogy el kell törölni, vagy nem azt mondja, hogy nem kell eltörölni, nyilván ő tett önmaga kijelentéseket ezzel kapcsolatban, hanem azt mondta, hogy ez is ott van az asztalon. Ti mit gondoltok? Beszélgessünk róla. És ez a beszélgessünk róla, nem pedig majd én átgondolom és megmondom, hogy ti nektek hogy kell csinálni, na ez nem tűnik nagy dolognak. Sőt, evidencia. Egy totális viselkedésbeli, attitűdbeli változás. De egy evidenciának. És amit mondasz, abból az látszik, hogy hagyományos szervezeti struktúrákról le is pattan sokszor. Tehát, ha jól értem, neked ebből akár konfliktusaid is lehetnek. Bőven, tehát, hogy szerintem, de nem én vagyok az egyetlen, aki idegenül érzi magát a saját intézményrendszerében. Tehát az egyházat én egyszerre látom egy szervezetnek, meg egyszerre látom egy világközösségnek. Tehát nagyon sokszor nem kell messzire elmenni, tavalyi év végén néhány napot Ljubljanában töltöttem, és a szlovén fővárosba eljöttek főleg Európa szerte, de a világ számos tájáról keresztények, nem csak katolikusok, és azt tudtam mondani, hogy itthon vagyok, hogy jól érzem magam, hogy lubickolok, hogy na ez a valami, ez a kereszténység. És hazajövök Magyarországra, és akkor éppen ez az ilyen áldás vita zajlott, és azt éreztem, hogy ez olyan, mintha a Magyar Katolikus Egyház, mint szervezet, az egy ilyen levelező tagja lenne ennek a nagy közösségnek, amire én kereszténységként és azon belül katolikus egyházként tekintek. Tehát én el tudok vonatkoztatni attól, hogy Magyarországon történelmi okai miatt is, a politikai békjó miatt is, ami elvitathatatlan, vannak diszfunkcionalitások az egyházban,
én ezt úgy kezelem, hogy itt élek, magyar ember vagyok, a magyar katolikus vagyok, de én elsősorban az én Istenemhez igyekszem kapcsolódni, és sokszor van az, hogy lelki gyakorlatra nem is Magyarországon megyek, hanem külföldre megyünk el a családommal. Mert nekünk az adja meg a Krisztushoz való kapcsolódásnak azt a közvetlenségét, tisztaságát, igaz voltát, amire a lelkünk vágyik. És szerintem az egész, most így belementünk nyilván egy picit abba a témába, ami lehet, hogy sokan azt mondják, hogy mit keres ebben a podcast sorozatban, ez benne, de hogy szerintem ez az egész történet, a kereszténység is, meg a vallások arról szólnak, hogy érezzük azt, hogy amikor kicsit csöndbe vagyunk, vagy amikor nagyon elfáradunk, vagy nagyon perem szituációba kerülünk, meghal egy közvetlen rokonunk, vagy megérint bennünket magunkat az, hogy jaj, akár meg is halhattam volna most ebbe a balesetbe, akkor megérzi az ember, hogy van valami több annál, mint hogy mit eszek, milyen ruhát veszek föl, milyen kocsim van. És ez a valami, ezt hívjuk mi mondjuk léleknek, és ez utal arra, hogy van valami ilyen transzcendens, ami túlmutat azon, amiben én itt élek, és fizikai létmód. És hogy ezt Istennek nevezi valaki, hogy ezt rendszerezve egy vallás és a vallás tanaihoz kapcsolja el, én ebbe beleszülettem. Engem ez kísért, támogat, jó értelemben korlátokat is ad, amiben kapaszkodhatok. Szüzelházasodtam, az első feleségemmel élek, de ez mind nem olyan, amivel én rögtön megítélek másokat, hogy na bezzeg, te csak párkapcsolatban élsz, te homoszexuális kapcsolatban élsz, te már 3-szor elváltál. Mindenkinek van egy saját története, de ezzel együtt mindenkinek, én nekem meggyőződésem, hogy van lelke. És nem akarok itt nagyon teológiai témákba belemenni, csak talán itt jobban megértem én is azt, hogy amikor én azt gondoltam, mert abban a hitben voltam, hogy kit érdekelnek az én vallási gondolataim, és így elindult ez a kis blogocska, és aztán ahhoz képest nagyra nőtt, hogy nem állt mögé semmiféle nagy szervezet, meg nem volt egy nagyon kitalált dolog, inkább így született, akkor azt mondom, hogy én is rácsodálkozok arra, hogy abban a hitben éltem, hogy ez egy nagyon réteg téma, és közben kiderült, hogy ha úgy fogalmazol, és ha úgy nyitod ki az ablakot, akkor simán lehet, hogy inkább a társadalom többsége az, aki szomjazik valamire, azt nem kapja meg innen, és te néha morzsákat föl tudsz mutatni egy olyan stílusból, egy olyan kommunikációból, ami akár lehetne is az egyháznak a kommunikációja. Én nem tartok attól, ebben megnyugtattálak, hogy ez ebben a podcast sorozatban ne illene bele ez a beszélgetés. Azt gondolom, hogy egy csomó tekintetben azért is szippantott be titeket ez a vákum, mert alapvető kérdéseket feszegettek, amiről kiderül, hogy mindenkit érdekel. Nem csak vallási, nem csak egyházműködési, hanem társadalmi, morális kérdéseket, amiről most bőven van jócskán megválaszolandó egyébként a magyar társadalomban. De azt is elárultad, hogy mindez együtt civil szervezetként működtök. Tehát ti egy alapvetően civil szervezeti formát tudtatok erre létrehozni, és ebben tudtok tevékenykedni. Ez mennyire jelent biztonságot, vagy mennyire érzed úgy, hogy ez biztosítja azt, hogy ezt a tevékenységet tartósan, stabilan tudjátok végezni? Őszintén bevallom, hogy az, hogy szervezet alakult a szemlélek köré, azt indokolta, hogy már egy ilyen baráti klub blogolásnál nagyobbá vált az érdeklődés, és sőt elvárások fogalmazódtak meg, hogy de hát miért törlitek, vagy miért nem törlitek azt a csúnya hozzászólást, meg miért nem írtok erről, meg arról, tehát hogy növekedtünk. És hát ez munkával jár, igen. Igen, és ez már munkává vált, nem pedig hobbivá, és onnantól kezdve, hogy munkává vált, azért már díjazást akartunk adni a kollégáknak, volt, aki támogatni is szeretett volna bennünket, és ezt nem lehet egy szervezeti keret nélkül, és gyakorlatilag így jött létre az, hogy akkor egy civil szervezet szolgálja ki a hátterét. Megválaszoltam a kérdésedet? Meg, inkább kicsit még a jövőt akarom feszegetni, de akkor ezt feszegetem egy... Akkor arra a részére megreagálok, hogy azért ma Magyarországon biztos, aki nézi az újságokat, meg aki ezt a podcastet is nézi, hallgatja, az képben van vele, hogy azért a civil szervezet már ezt, hogy kiejtem a számon, az így egy megbélyegzett állapot. Vannak olyan szervezetek, amik civilnek próbálnak látszani, de közben nagyon is pártpolitikai érdekeket szolgálnak, és ezek legalábbis anyagilag prosperálnak, miközben mi keresztény értékrendű, pártfüggetlen civil szervezetként nagyon sokak szemében
egy ellenségként, ezt meg is fogalmazták, hogy ellenségként definiálnak bennünket, és hogy biztosan tudjuk, kik állnak mögöttünk, támogatók állnak mögöttünk, és a támogatók azt szeretnék, hogy ha már az állam nem, vagy a kormányzat, ami magát nagyon keresztényként címkézi, az nem támogat minket, akkor legalább legyen már meg a jogunk arra, ne kelljen attól félni, hogy kiírjuk, hogy mi most nem tudom milyen guruló dollárok, meg most mindenféle ilyen dolgok, és sosem kaptunk még dolláradományt, de külföldön meg kaptunk adományt egyébként, és ez nem szégyellem, sőt szerintem ezt egy teljesítménynek lehet nézni, de bárcsak mi is elismert, tehát ugye látjuk ilyen, nem tudom milyen felsorolásokban, hogy keresztény civil szervezeteknek ilyen-olyan források jutottak, meg keresztény civil szervezeteknek a összejövetelét szervezték, meg soha nem kaptunk ilyen forrásból, és soha nem hívtak meg minket. Tehát a állami értelemben mi nem vagyunk keresztény civil szervezetként számon tartva. Ennek van egy szabadságfoka is, tehát, hogy nincs az, hogy valaki ide telefonál, hogy akkor azt tedd ki, vagy azt ne tedd ki. Ezzel együtt annyit elmondhatok, hogy a Szemlélek Alapítványnak 3 alapítója van, és abból 2 az katolikus főpásztor. Ugye az alapítóknak a neve az ő döntésük, hogy ők ezt nyilvánosságra hozzák-e, vagy sem. Én nem nagyon tudok még egy olyan civil szervezetről Magyarországon, simán lehet, hogy van, aminek 2 katolikus főpásztor is ott van az alapítói között. Ez számomra, elsősorban az én számomra egy garancia. Mert hogyha az alapító azt mondja, hogy na. Ő mondhatná. De én azt gondolom, hogy ez inkább egy letéteménye annak, hogy mi milyen úton kívánunk járni, milyen értékeket kívánunk képviselni, és az, hogy elvállalták ezek a személyek, azt, hogy ennek a szervezetnek alapítójaként egyfajta nem is mentor, hanem egy őrzői az értéknek, ez egy biztosíték arra, hogy legalábbis megpróbálunk, és arra törekszünk, hogy helyes úton járjunk a katolikus tanítás. Az érték elvűség, az értékekhez való hűség, meg a szabadság az mindig munkával jár, ez mindig munkás dolog, de az, hogy ti vagytok, azt szerintem azt mutatja, hogy erre szükség van. Így, hogy nem alapvetően közpénzből finanszírozott szervezetként fent tudtok maradni, sőt növekedni tudtok, ez szerintem jól mutatja, hogy erre van társadalmi igény, és van is rá szükség, úgyhogy én sok sikert kívánok a további munkákhoz. Nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és remélem még lesz alkalmunk folytatni ezt a beszélgetést. Köszönöm szépen, és azért az én zárszóm hadd legyen a hála felétek is, és mindenki felé, aki valaha ebben az elmúlt 1 évtizedben támogatta, és jelenleg is akár pici, pár ezer forintos, akár nagyobb adománnyal támogatja a Szemléleket, mert ha ők igent mondanak ránk, ha ti igent mondatok ránk, akkor tudunk csak működni. Ez a szépsége, meg egy kicsit ez gazdaságilag a nehézsége, hogy a támogatóink határozzák meg azt, hogy meddig létezünk, és meddig tudunk nyújtózkodni. Ami rajtunk múlik, azt megtesszük. Köszönjük szépen. Köszönöm még egyszer, köszönöm, hogy ti pedig hallgattatok, néztetek minket, ha tetszettek a beszélgetéseink, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, vagy kövessetek minket a Spotify-on. Sziasztok!